Hei, tervetuloa! Ez itt a finnyelv magyarul, Suomea unkariksi. A témánk kahvilassa, kávézóban. Mik az alapvető kifejezések a rendeléshez? Nézzük! Haluan kupin kahvia. Haluan kupin kahvia. Akarok egy csésze kávét. Haluan, akarok, kupin, szó szerint csészét, kahvia, ugye a partitívi, a kávéból, kávét, tehát egy csészét a kávéból, egy csészényit a kávéból, így lehetne fordítani magyarra, de nem így fordítjuk, hanem úgy fordítjuk, hogy akarok egy csésze kávét. Haluan kupin kahvia. Akarok egy csésze kávét. Kupin kahvia, kiitos. Egy csésze kávét, köszönöm. Kupin kahvia, ahogy az előbb is, haluan kupin kahviánál. Itt is ugyanezt a szerkezetet használjuk, egy csésze kávét. A finn kávézóban elég ennyit mondani. Egy csésze kávét, köszönöm. Nem kell túragozni. Kupin kahvia, kiitos. Egy csésze kávét, köszönöm. A kiitos itt a magyar legyen szíves vagy légy szíves helyett szerepel. Kupin kahvia, kiitos. Egy csésze kávét, köszönöm. Olkaa hyvä, ez a legyen szíves, ez az udvarias kifejezés. Ha mondjuk nagy a különbség közted és a pincérnő között, akkor az olkaa hyvä mindenképpen udvariasabb. Általában a finneknél egyre inkább tegeződnek, de lehet próbálkozni az olkaa hyvével is. Saanko yhden kupin kahvia? Saanko yhden kupin kahvia? Kaphatok egy csésze kávét? Ezt kávézóban kevésbé szoktuk Magyarországon használni, hiszen ez túl udvarias, ezt inkább, ha mondjuk egy közeli barátunknál vagyunk vendégségben, vagy mondjuk a céges konyhába kimegyünk, és valaki éppen kávét készít, és megkérjük, hogy adjon nekünk kávét. A finnben tulajdonképpen hasonlóan, de lehet ezt is használni a kávézóban is. Saanko yhden kupin kahvia? Saanko, ez a ko ugyanaz, mint a magyarban az e. Ko, kö, e. Lehet-e, kaphatok-e. Magyarul ez kicsit furán hangzik ebben az esetben, tehát ilyenkor nem szoktuk azt mondani, hogy kaphatok-e egy csésze kávét, de a finnben hozzáteszik. Saanko yhden kupin kahvia? Kaphatok egy csésze kávét? Yksi kahvi. Egy kávé. Egy kávé. Tehát ez itt nem határozatlan névelő, az a finnben ugye nincsen, hanem számnév. Egy kávé. Yksi kahvi. Egy kávé. Yksi kuppi kahvia. Egy csésze kávé. Yksi kuppi kahvia. Egy csésze kávé. Yksi kuppi kahvia. Egy csésze kávé. Ez egy csésze kávé. De ha kérünk, akkor azt mondjuk kupin kahvia, kiitos. Kupin kahvia, kiitos. Egy csésze kávét, köszönöm. Antakaa sokeria, olkaa hyvä. Antakaa, adjon, ez az udvarias forma, antakaa, adjon, sokeria, cukrot, partitíviben, tehát a cukorból nem az összes cukrot, ami a kávézóban van, hanem ugye magyarul azt mondjuk egy kis cukrot. Antakaa sokeria, adjon egy kis cukrot. Olkaa hyvä, legyen szíves. A magyarban annak ellenére, hogy ez magázó forma, adjon egy kis cukrot, a magyarban ez kicsit udvariatlan, hogyha ezt használjuk. Inkább a magyarban ugye azt mondjuk, hogy kaphatok egy kis cukrot? Kaphatnék egy kis cukrot? Ezzel még udvariasabb, hogy kaphatnék egy kis cukrot, de a finnben elég ezt mondani. Antakaa sokeria, olkaa hyvä.
Antakaa sokeria, olkaa hyvä. Adjon egy kis cukrot, legyen szíves. 2 kuppia kahvia, kiitos. Ketten vannak, 2 csiszakávét kérnek. 2 csiszakávét. 2 kuppia kahvia. Mind a 2 partitívusban van, hiszen a 2 egytől különböző szám, tehát partitívust használunk utána. 2 kuppia kahvia, kiitos. 2 csésze kávét, legyen szíves. És a fizetés? Mitä se maksaa? Mitä? Ez is itt partitívus. Mennyibe kerül? Mennyi, szó szerint mennyit ez fizet? Mitä se maksaa? Mennyibe kerül? Ugye magyarul mondjuk azt is, hogy mennyi lesz. Mitä se maksaa? Mennyibe kerül? 3 euroa 4 senttiä. 3 euroa 4 senttiä. 3 euroa 4 cent. 3 euroa 4 senttiä. 3 euroa 4 senttiä. Az euroa és a senttiä, partitívi. Itt van a 3 euroa 4 senttiä. Kaksi henkilöä kahvipuu kahvilassa. 2 személy a kávéfa kávézóban. Mit csinál? Vajon juó vagy juovat lesz az ige? Mit gondolsz? Iszik vagy isznak? Melyiket használjuk? Ugye a magyarban 2 személy a kávéfa kávézóban iszik, kávét iszik, de melyik változat lesz a finnben? Természetesen, ha kérdezem, akkor a juovat. Kaksi henkilöä kahvipuu kahvilassa juovat kahvia. 2 henkilöä kahvipuu kahvilassa juovat. Azért, mert a finnben a logikai alanyhoz egyeztetnek, tehát a 2 az ugye több mint 1, ezért többes számot használnak. 2 henkilöä kahvipuu kahvilassa juovat. Köszönöm, hogy megnézted a videót. Kiitos, kun katsoit videón. Hyvää opiskelua. Jó tanulást. Moi moi! Sziasztok!